Kéz, csukló, könyök vágyói tornájáról lesz most szó. Nagyon fontos az ízületvédelem, gondolom sokan hallottak már róla. Mi a szerepe az ízületvédelemnek? Magyarul védjük az ízületeinket. Fő szempont, hogy jól állítsuk be az ízületeket a tornához, és ennek azért van jelentősége, mert egy rossz ízületi helyzetben beállított torna több kárt okoz, mint hasznot. Állítsuk be jól az ízületet, húzzuk ki magunkat, figyeljünk arra, hogy a váll, a könyök és a könyök-csukló helyzete, tehát 90 fokot zárjon be. Na most ugye nekünk alacsony ez az asztal, és mindenki különböző magasságú. Ezért van fontos szerepe az első egyéni tornának, hogy mindenkinél beállítsuk és megérezze a jó ízületi helyzetet. Tovább haladva, ha a könyöktől képzeletben húzzunk egy vonalat a csukló középpontja és a középső ujj között, akkor ez egy egyenesbe esik. Most mindenkit kérem, hogy húzza végig a kezét, a könyöktől, csukló középpontjánál megállunk egy kicsit, és végig megyünk a középső ujjon. Most ott kellene lenne mindenkinél is beállítani, tehát könyök, csukló és a középső ujj. Tehát akkor megvolt a beállított helyzet, a csukló 0 fokos helyzetben legyen. Ehhez képest nézzük majd akkor az ujjak mozgását. Megpróbáljuk kinyitni az ujjakat, és a középső ujj nem mozdul, a középső ujjhoz zárom vissza az ujjakat. Kinyitni az ujjakat, és visszazárni. Most csak a hüvelykúj felé egyesével nyitjuk a hüvelykújat, a mutatóujjat, középsőt, gyűrűs, kisúj, és visszaviszem a kisújat, nem viszem annyira ki, csak az eredeti helyzetbe. Ide egy képzeletbeni vonalzót teszek, és visszazárom a gyűrűset, a középsőt, a mutatót és a hüvelykújat. Akkor jó a torna, hogyha az eredeti helyzetbe tértem vissza. Erre mindenki figyeljen. Tehát ez a nyitó-záró izmoknak az erősítése. Jó. Fölfordítjuk a tenyeret, alkarunk végig rajta marad, könyök nem mozdul el, váll nem mozdul el, és visszafordítom. Fölfordítani, és vissza le. Még egyszer föl, és vissza le. Jó, most 90 fokban megtartom. Itt az a helyes, mondjuk mindenki alá teszi a másik ujját a csuklójának, megtartjuk, és kinyitjuk, jó nagyra nyitjuk az ujjakat. Lenn marad a csukló, lehetőség szerint, és visszaleengedjük. Kinyitni, és visszaleengedni. Kinyitni, és visszaleengedni. Visszafordítjuk a tenyeret. Jó? Visszafordítjuk a tenyeret, és a hüvelykujjat közelítjük a vállhoz. És vissza le. Közelítjük a vállhoz. És vissza le. Még egyszer, közelít, megtartom, és fölnyújtom. Fül mellé próbáljuk hátrahúzva, nyújt a könyök, és vissza hüvelykúj, közelít a vállhoz. És fölnyújtani. Közelít a vállhoz. Letesszük a könyököt, és letesszük a kezet, lefordítjuk a tenyeret. Egészségükre! Köszönöm. A reumatoid artritis gyógytornájával fogunk most foglalkozni egy kicsit, egy úgymond segédeszköz segítségével, ami egy kézerősítő. Ez egy gumisztalag végül is, amit máshol is lehet használni, más betegségeknél, illetve más erősítéseknél is. Ez úgy néz ki, mint egy szita, ahogy lehet látni. Különböző színű szalagokat lehet belehelyezni, ez különböző erősségi fokozatot jelent. Hát a lényege abban áll, hogy ugye a betegség során elgyengülhetnek a kéznek az apró izmai, és ezeknek az erősítésére, illetve karbantartására szolgál. A használata pedig hát igen egyszerű, néhány dologra figyelni kell azonban, hogy például, hogy a csuklón ki legyen támasztva. Tehát ne kispárna vagy támaszték nélkül csináljuk, mert így előbb-utóbb fájdalmassá válhatnak a gyakorlatok. Nem ki kell támasztani, és a csuklónak a nyugalmi helyzetében illesztjük bele az ujjainkat a lyukakba.
Majd hát itt tulajdonképpen végreláthatatlan mennyiségű gyakorlatot lehet csinálni. Lehet az ujjakat, egy-egy ujjat a többihez közelíteni, illetve a többi ujjat egyhez közelíteni, majd lehet karmolgatni, úgyhogy igazából végreláthatatlan. Ezt azért hoztam el, hogy kipróbálja mindenki, hogy ilyen is van. Tehát üljünk egy kicsit közelebb, hogy a könnyek is föl legyen az asztalon. És akkor párnát úgy helyezem el, hogy ki legyen támaszva a csukló. Így. És akkor beledugjuk az ujjainkat. Kicsit. Hát legyen azért valami távolság, hogy legyen egy bizonyos mozgáspálya, mint tudunk dolgozni. És akkor legyen az az első feladat, hogy a hüvelykúj az egy helyben marad, és a többi négyet közelítsük hozzá. És akkor lassan vissza. Így és vissza. Ként, hogy a csokor stabil marad. Így.